Sziasztok! A mai videóban be fogom mutatni a családomat, a barátaimat és az egyáltalán nem barátaimat. Kezdjük is tehát. Kezdem a családommal. A nagyszülők. Bemutatom Rongyi nagyit. Már is jövök, gyermekem. Már is jövök. Szerbusztok, én vagyok Rongyi nagyi. Köszönöm, nagyi. És most bemutatom Buster nagypapát. Szerbusztok, gyerekek! Szerbusztok, én vagyok Buster nagypapa. Nagypapa, kérlek, mesélj magadról egy kicsit. Persze, én születtem 1944-ben. És most van 2016. Mint tudjátok, december 31-e van. És ma este lesz szilveszter. Úgyhogy, ha úgy vesszük, most mondhatjuk, hogy már 2017 van. De ezt tényleg még nem mondhatjuk, mert még 2016 van, csak évféltől lesz 2017. Köszönjük, nagyapa, ennyit már mindenki tud. Igazad van, kis unokám. Most pedig jönnek a szüleim. Kezdem az anyukámmal. Sziasztok! Őt úgy hívják, hogy Alba Furia. Azért van korona a fején, mert régen, mikor kicsit tinédzser volt, ő volt a grófnő volt. Igen. És a nagypapában azért van ilyen előkelő öltözik, mert ő a gróf. Köszi, anya. Nagyon szívesen, kicsim. Bemutatom az apukámat, Bernit. Szerbusztok. Szia, papa. Szia, apa. Te mikor születtél, megmondanád? Persze, én 1976-ban születtem. Elnézést. Ott kislányom, nagyon sánta vagyok. Értem én. Bemutatom a család legidősebb gyermekét, Sunnyt. Szia, kis hugom! Na, mit csinálsz? Sunny, megy a film! Én 1987-ben születtem. Komolyan? Komolyan, ha nem hiszed el. Jaj. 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 Hát látjátok, a családom egy kicsit borongos. Na, de még nem ért véget a családom. Még van. Bemutatom a család egyetlen ikertestvéreit. Először Doci. Sziasztok. Doci vagyok. És az ikertestvérét Danielt. Itt vagyok. És itt vagyok. Nagy a hasonlóság, csak hogy az van, hogy a kinézetük ugyanolyan, csak a mintájuk, a bőrmintájuk nem ugyanolyan. Mindenki azt mondja Dociról, hogy dalmata, ami tényleg látszik rajta, és Danielről mindenki azt mondja, hogy labrador. Ami látszik rajta, hogy labrador, de igazából ugyanaz a fajta kutya. Mindegy, ezt így nem érthetitek. Így maradjunk a család bemutatásnál. Mehettek, fiúk. Most pedig Russell Ferguson. Vagyis, igen, Russell Ferguson Davidson. Két vezetéknél nem tudtuk eldönteni. Szervusztok. Én vagyok Russell Ferguson Davidson. Na, Jaj. Most pedig jöjjön a következő. Stella. Köszönöm. Én vagyok. Igen, Stella. És én Sushi, aki Stellának a nővére vagyok. Igen. Stella nővére vagyok. Most bemutatom a kicsiket.
a mi kis testvéreinket. Elsősorban jöjjön Luisa. Sziasztok, Luisa vagyok. 2006-ban születtem. Freddy. Sziasztok, Freddy vagyok. Én 2007-ben születtem. Ki jön? Patricia. Jaj. Én 2008-ban születtem, és én vagyok Patricia. Éden. Éden vagyok. 2009-ben születtem. És Gerda. Gerda vagyok, és 2010-ben születtem. Én vagyok a legkisebb gyerek a családban. Nem te vagy a legkisebb gyerek. Honnan tudod? Még van egy valaki. Ja, oké. Lorébb. És jön a család egyetlen unokája. Kubi. Kubi vagyok. Szaninak a gyereke, a legidősebbnek. Én 2011-ben születtem. Igen. Engedj ide. Nos tehát, ez az én családom. Most bemutatom a barátaimat. Mehettek? Most tehát jöjjenek a barátaim. Elsőként jöjjön Velvet Biscuit. Szia! Neki van egy ikertestvére, Cashmere Biscuit. Ő is az én barátom. Igen, barát vagyok. Mind a ketten. Rendben. Jaj. Kérlek, adjatok helyet a következőknek. Oké. Most pedig jöjjön Sheriff Dale. Hellóka. Sheriff Dale nagyon gyors szokott lenni általában. Most jön Melissa. Amikor csak tudok, ugrálok. És amikor csak tudom, feltöveszem a csini virágos fülevalómat. Csak hogy most nem hoztam el véletlenből. Ez nem baj. Tudom. Következő. Zoe Trent. Gyere, Zoe! Hellóka! Szia, Sushi! Következő barátaim, akivel jókban vagyok. Most Arabella. Pillanat, jövök mindjárt. Pillanat. Wow! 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 Elnézést, csak beleagabajodtam a cérnába, ide belejövet is. Bocsi. Jobban vigyázhatnál. Mondom, jobban vigyázhatnál. Elnézést. Most jön... Egy kicsit húzódjatok összébb. Jó. Most jön... Mirabella. Hello. Ow. Ow. Hello. És Charlotte. Ne nézzétek az unatkozó pofámat, igazából nem unatkozó, csak leragadt a szemem a ragasztótól. És Emily. Én nagyon gyakori nyuszi vagyok. Nos, ők a barátaim. Mehettek. Én most pedig bemutatom a kevésbé barátaimat, a kevésbé jó barátaimat. Rendben, most jöhetnek a kevésbé jó barátaim. Hát annyira nem akartak eljönni, mert tudjátok milyenek a kevésbé jó barátok. De kikunyaráltam tőlük, hogy eljöjjenek, úgyhogy bemutatom elsőként Odettet.
Ó, nem, az egy volt osztálytársam volt, nem Odett, csak hogy ő is olyan rossz volt. Elnézést, Ariánát! Hello! Következő, Elvira! Taylor! Rendben. Most még van egy kevésbé nagyon kedvelt barátom. Még kettő. Glitzy Gaynor. Oh, miért is akartál engem te meghívni? Nem vagyok sztár, de mégis szerepeltem volna. Bevallottad, hogy nem vagy sztár. Igen, bevallottad. Igen. Na, ezzel egyetértek. Hé, odafigyelhetnél, hova lépsz. Vagy mit csinálsz. És még egy kevésbé nem olyan jó barátom. Lily Larux. Köszönöm. Ilyen tapsból még nem volt részem. Nem is tapsoltak. Az lényegtelen. Most ők a kevésbé jobb barátaim. Gyertek arrébb, hogy mindenki látszódjon. Picivel rúgtam. Bocsi, barangosnak. Jó. Nos, tehát ők a kevésbé jó barátaim. Mehettek? Rendben. Most pedig ennyi volt. Bocsi. Nos, tehát ennyi volt a bemutatóm a ismerős és rokonságról. Úgy tudjátok, ennek a videónak az lesz a címe. Rokoni legjobb barát és nem tudok találni neki címet. Jaj, ez a köhögés. Elhívom Vinit, hogy adjon nekem egy tanácsot. Vini, már is megyek. Szia, Susi. Szia, Vini. Nem tudod, mi lenne a neve ennek a videónak? Ennek a neve lehetne az Rokonság legjobb barát ellenség. Igen. Rokonság legjobb barát ellenség. Sziasztok!